A Wing Chun Kung Fu akkor is hatásos önvédelmi technika lehet, ha egyszerre többen támadnak meg, mondjuk egy sétáló fiatal párt. De használható képességekkel ruház fel arra az esetre is, ha egyedül kell védekeznünk több támadó ellen. És hogy az edzőtermen kívül kellett-e már használniuk a tudásukat? Mindig felmerül ez egy harcművésszel kapcsolatban, hogy történt-e már ilyen, természetesen történt már, de mindig arra törekszünk, hogy elkerüljük az ilyen eseteket. Minél magasabb fokozaton volt, annál ritkábban fordultak elő az ilyenek. Önbizalma lesz az embernek, ahogy komoly tudást szerez. Talán látszik, igen, és ahogy hozzá az ember. Tehát, hogyha az ember egy hangos társaság mellett lehajtott fejjel megy el, és összehúzza magát, akkor valószínűleg megtámadják. Ha úgy megy oda, hogy kihúzza magát, és ő a Jani, akkor megint megtámadják. Hogyha az ember úgy megy el mellettük, mintha semmi nem történt volna, akkor van az esély rá, hogy nem lesz harc. Előfordult már, hogy használni kellett, de az első támadó legyőzése után a többiek elfutottak már. Szerencsére ez csak egyszer fordult elő. Hárman voltak, speciális kung fu védekezést alkalmaztunk. Ez azért speciális, mert egy kézzel is ugyanolyan hatékonyan tud védekezni az ember, mint kettővel, mivel jobb és bal oldalra is kicsiszoljuk a technikákat. Hogy volt-e náluk valamilyen eszköz, azt nem tudni. Annyi biztos, hogy a mesterek már fegyveres támadó ellen is villámgyorsan védekeznek.